Üdvözlök mindenkit, Vörösbé Zoltán vagyok. A Szegedi Nemzeti Színház következő bemutatója az Egy csóki és más semmi című darab, mely egy könnyed vígjáték, tehát minden bizonnyal jó kikapcsolódást ígér a nézők számára. Az előadás részleteiről Juronics Tamást kérdeztem az első olvasópróbám. Röviáta után egy könnyedebb darab. Mennyiben másabb ez a látszólag könnyedebb darab, de ugyanakkor nagyon sok tanulságot tartalmazó darab? Hát ez egy csodálatos darab, Eisenman dalait mindenki ismeri, már lassan 100 éve, és mindannyian dúdoljuk. Nyilvánvalóan miközben társadalmi problémák kapcsán íródott a mű, hiszen a 30-as években a válás megjelenése az egy egészen új jelenség volt, ugyanakkor óriási nagy számban történt. Ennek egy vicces feldolgozása, megjelenítés ez a darab, rengeteg szituációs humorra, rengeteg szöveghumorra, kiváló dalokkal, nálunk pedig egy remek szereposztással. Teljesen más korban íródott ez a darab. Itt ugye a válás addig idegen volt a magyar társadalom, és szerintem nagyjából ugye az európai társadalomban is, és rengeteg olyan dolog van, ami ma már talán furcsának hathat, vagy bizonyos dolgokat talán meggondolnánk, hogy beleírjunk manapság egy ilyen műbe. Ezek hogyan jelennek meg a mai néző számára? Mennyire hatnak ezek a humorosnak tűnő részek? Ezek a részek nem csak tűnnek majd humorosnak, ezek humorosnak is lesznek. Nagyon sok olyan szóvicc van benne, amiken nagyon jól lehet majd kacagni, a karakterek nagyon jól kialakítottak. A szerzők ugye már alapvetően kabaré szerzők is, tehát Éri Halász Imre például kabaré szerzőként is nagyon ismert volt, így a humorhoz nagyon jól értenek. Úgyhogy ezekkel a témákkal, ami mondom, a 30-as évben a válás miközben addig nem nagyon volt, ugye lehetőség sem volt, volt csak nagyon szűk lehetőség voltak, egyszer csak rengeteg válás lett, tehát ez mint téma nagyon ott hevert a földön, csak fel kellett ezeknek a fiatal szerzőknek karolni, meg egyébként sok más is, pont a női egyenjogúsági küzdelmek egyik állapotát ábrázolja, hiszen a női választójog az nem sokkal hamarabb egy 11-12 évvel korábban valósult meg, annak még mindig korlátozottsága volt. Tehát, hogy egy nagyon furcsa helyzet, a női felső képzésben való részvétel is akkoriban történik meg, és ebben a darabban ez is megjelenik, egy új karakter, egy ilyen szűfrazsetszerű egyenjogi harcos karakter is megjelenik. Tehát ezek mind ott voltak az utcán, ezek élő témái voltak az akkori társadalomnak, és ezeket tették egy humoros környezetbe a szerzők. Akkor ebből a társadalmi szempontból is elég színes, és igazából ezek megjelentek annak idején még talán hangsúlyosabban a megjelenésben is, tehát egy ügyvéd teljesen másképp jelent meg, mint egy gyári munkás. Mennyire jelenik meg ez a színpadon, ez a korhű jelmez? Itt teljes mértékben korhű világot igyekszünk felépíteni, ennek a darabnak nem lehet, nincs lehetősége szerintem, hogy eltegyük másik korba, pontosabban lenne, de hát nem jeleníteni még azt a beszédstílus, azt a zenei világot, amit ez az egész képvisel. Ez egy szép korhű darab lesz, jelmezben, díszletben egyaránt. Díszletben mennyire statikus, mennyi változásra számíthatnak a nézők, hiszen manapság már azért vetekedni kell a filmes és videoklippes dolgokkal általában a színházban, és ez ugye nagyon sok darabban meg is jelenik. Ugyanakkor ez a darab bár színes, és rengeteg humorral, és elég dinamikusan írták meg a szerzők, képileg talán nem minden esetben sikerült ezt a színpadon is megjeleníteni. Itt mennyi helyszínt tud megjeleníteni a Szegedi Nemzeti Színházban? Egyrészt vitatkoznék, egyrészt semmilyen dolgunk nincs nekünk azzal, hogy videoklippekkel versenyezzünk. Szerintem az élő előadás önmagában mindig erősebb lesz, vagy legalábbis egy sajátos ereje lesz abban a szempontból, hogy ott előttünk születik meg az adott kontextus. Másrészt pedig 4 különböző helyszín van a darabban, és ezt a 4 helyszínt mi meg is valósítjuk, egyszerű módszerrel forgóra tesszük a díszletet, és annak különböző szögeiben különböző helyek, ugye iroda, egy szállodai hall, vagy éppen a tárgyalóterem fog majd megjelenni. Ezek mind részletgazdag és nagyon korhű szobák, terek lesznek, ezekben Tóth Kázmér tervező barátom az, aki ezeket kidolgozza, de a valóság az illúzió érzetét fogja majd adni. Könnyed darabról beszélünk, mennyire családi ez a darab?
hát ez teljes mértékben családi. Nyilván tele van egy ilyen nagyon könnyed, szexuális, frivol hangulattal, de az nagyon elegáns módon. Tehát igazából bárkinek, nyilvánvalóan nem gyerek előadásról beszélünk azért, de utána azért azt gondolom, hogy 14-től 104-ig ezt bárki nézheti, és nagyon jól fog szórakozni, ezt ígérhetjük. Az elmúlt néhány percben Jurancs Tamással beszélgettünk az Egy csók és más semmi című előadásról és annak kulisszatitkairól. Vörösby Zoltánt hallották. További kellemes napot kívánok, éljenek jól, viszontlátásra, a viszonthallásra.